Battyányisnak lenni stílus, életforma, hivatás. Gróf németújvári Batthyány Lajos Ernő. Magyar főnemes, Zala vármegye főispán helyettese, 1732-től kancellár. 1751-ben az országgyűlés megválasztja az utolsó nemzeti nádornak. Élete vége felé az adóemelés és a jobbágyok helyzetének rendezése ügyében szembe kerül Mária Teréziával. Életének utolsó évében, 1765. június 5-én Batthyány Lajos alapító levelet ad ki, melyben Kanizsán nyilvános iskolát létesít, és abban az oktatást a kegyes iskolák szerzeteseire bízza. A piaristák intézetei szerényebbek, kevesebbel beérik, vezetőiket nem befolyásra törekvés, hanem az emberiség és műveltség szeretete lelkesíti és vezérli. Az alapító levelet Tapolcsányi Gergely, magyarországi piarista tartományfőnök június 10-én írja alá, amely részletesen körülírja, hogy milyen osztályok nyittassanak és abban mit tanítsanak. És miért éppen Kanizsán létesült gimnázium? Vas, Zala és Somogy megyében még egyetlen középiskola sem volt. Ennek az igen nagy területnek szinte geometriai központja volt Nagykanizsa, mely egyébként is életerős, fejlődő településnek bizonyult. Az alapító gróf 500 forintért vásárolta meg Zala megyétől a Nagykanizsán beszállásolt katonák tisztjeinek lakásául szolgáló, már akkor öreg kvártélyházat, amely a mai Ötvös tér területén állt. Az iskola régi épülete azonban az 1800-as évek végére oktatásra teljesen alkalmatlanná vált. Évtizedes tárgyalások után 1904-ben a teljesen tarthatatlan régi ötvöstéri épületből az iskola a sugárúti volt honvéd laktanyába költözött. A tanításra szintén alkalmatlan épület 20 esztendeig adott otthont az iskolának. 1923. október 15-én a gimnázium az ugyanezen utcában levő, azelőtt szintén kaszárnyának használt épületbe, a volt Frigyes laktanyába költözött át, amely ma is a gimnázium épülete. Az iskolák államosítását követően az 1949-50-es tanévtől az intézmény neve Irányi Dániel Általános Gimnázium, 1957 tavaszától pedig Landler Jenő Gimnázium lett. Az iskolát 1990-ben az alapítójáról Batthyány Lajos Gimnáziumnak nevezték el. Az idejáró tanulókat szeretnénk felkészíteni egyfajta létformára, vagy életformára, vagy mondjuk így, hogy az értelmiségi létformára. A tanár életműve az a tanítványaiban ölt testet. Olyan emberek tanítottak itt, akiknek az együttesét, azt néha főiskolák vagy egyetemek is, tanszékei is megirigyelhettek volna bizonyos szakokon. Fontos dolog volt a gimnázium életében, hogy évente egyszer egy színdarabot előadtunk, amit a Arkány tanár úr rendezett. Diákok voltunk, és egy nagyon-nagyon jó játék volt mindannyiunknak. Egy nagyon jó iskola,
a Landler Batthyáni Gimnázium, hogy az itteni gyerekek a magyar értelmiségének egy alapját jelentik és adják, és én nekem ezt kell megalapoznom. Egy nagyon igényes oktatás volt, és nem csak szakmai értelemben volt igényes, hanem emberi elvárások voltak. Magyar tanár, ugye, akinek a kezében van, meg volt, ugye, a hatafias nevelés, magyar és a történelem. Hát a két szak, amelyik a nevelés alapját képezi. Ráismertek-e magatokban a tétova léptű diákra, aki hódítani jött, és a feladatok megoldása közben otthonra talált iskolában, mely biztonságot ad, a lehetőségek sokaságát kínálja, kötelességteljesítésre nevel, ismereteket nyújt és felnőtté érvel. Örülök, hogy olyan nagyszerű kollégáim voltak. Nagyon nagy szeretettel, tisztelettel gondolok a tanítványaimra, akik akkor is nagyszerű fiúk és lányok voltak, csodálatos felnőttek lettek. Ehhez a gimnáziumhoz tartozni mindig csudaérzés volt. Hiszek abban, hogy van battyányis életérzés, és annak is nagyon örülök, hogy azt a szóleleményt, hogy öreg diák helyett mi örök diákokról beszélünk, tehát örök diákok nálunk biztos, hogy vannak, mert ezt a szóleleményt mi találtuk ki, de azt is reméljük, hogy sokan átérzik mindezt, és a jövendőnek szólóan is egyre több olyan örök diákunk lesz, akinek a múlt is fontos, de most oldódjunk fel a jelen, szép, emlékezetes pillanatában. Thank you.